Szóval mi gyermekünk most töltötte be a 4-et, és idén kezdte el az óvodát, és mielőtt ment volna óvodába, voltunk nyílt napon, mert mindenhol, ahol tudtunk menni, és aztán utána beszélgettünk sok szülővel, meghallgattuk, hogy ők mit tudnak, mit hallottak erről az óvodáról, az önkormányzatiról, meg ami még van a faluban, és az ő visszajelzéseik alapján döntöttünk úgy, hogy nem az önkormányzati óvodát fogjuk megpróbálni. Ennek két oka volt. Az egyik az, hogy hallottunk egy óvónőről, akiről senki nem mondott túl jókat, inkább csak rosszakat mondtak, és nem szerettük volna, hogy hozzákerüljön, és azt hallottuk, hogy ő fog csoportot indítani. A másik pedig, hogy a Covid óta nem álltak vissza a régi rendszerre, nem lehet beszélni az óvónőkkel, nem lehet bemenni a gyerekekkel, ami szintén problémásnak tűnt. Úgyhogy ezért döntöttünk egy másik óvoda mellett, viszont tök jó lett volna, ha tudunk valamilyen helyről információt szerezni, még így az óviról, mert így másnak így változna a helyzet, mert úgy hallottam, hogy sokan próbálkoztak sok mindennel, hogy változzon így az önkormányzati óvodával kapcsolatos problémák változzanak, de nem nagyon sikerült semmit elérni, úgyhogy jó lenne, hogyha kérdőívet minél többen kitöltenék, és akkor talán valami el tudna indulni.